Sziasztok! Az igazat megvalva, nagyon rég nem posztoltam már, nagyon rég nem volt már videóm. Ennek leginkább az a fő oka, hogy nem igazán találtam azt a témát, hogy miről szeretnék beszélni. És lehet, hogy ez a videó sem lesz olyan hosszú, mint amennyi általában szokott lenni, hiszen általában mindig egy témát dolgoztam fel. Lassan egy éve nem tettem fel olyan videót, amiben valamilyen témát feldolgoztam volna. A legutolsó videóm, ha jól emlékszek, a decemberi boldogság videó volt, amiben emlékeztek, kinyitogattam a kis boldogság üzeneteket. Egyébként azon jól haladok, készülnek, a befőttes üveg megint kezd megtelni. Ott van oldalt. Ti most nem látjátok, de én látom, ott van a új szekrénypolcomon, mert közben el is költöztem. Áprilisban elköltöztem ide ebbe a másik albérletben, Gödöllőn élek jelenleg, messze a kis szülőhazámtól. Itt kezdtem el a nagybetűs életet, a pályafutásomat. A pályafutásomat azt mondjuk nem Gödöllőn, hanem mellette Budaörsön dolgozok, de mivel leginkább home office-ban dolgozok, így bizonyos mértékben ugye itt is építem a kis pályámat. Na de nem erről szeretnék nyilván beszélni, hogy velem mi volt, hanem leginkább ami engem most nagyon megérint a szeretet. Szeressetek, szeressétek egymást. És ami még ennél is fontosabb, dicsérjétek egymást. Sokszor veszem észre a világban, a saját közegemben, illetve más szituációkban is, hogy manapság a dicséret és az egymásra motiválása kimegy a divatból. Nem tudom, ti ezzel hogy vagytok, te most, aki éppen nézed ezt a videót, mennyire érzékeled. Én nagyon érzékelem két oldalról is. Külső szemlélőként is látom azt, hogy akár a családomban, akár a barátaim között az a szó, hogy dicséret, bókok, már nem egy létező folyamat, nem egy létező fogalom. Vagy nem is azt mondanám, hogy nem létezik, csak én úgy mondanám inkább, hogy túlságosan basic lett. Tehát mit értek basic alatt? Azt értem leginkább, hogy esetek többségében az, hogy megdicsérsz valakit, az kimerül abban, hogy azt mondod neki, hogy ügyes vagy. Csak így tovább. Ez alapvetően jó, csak az a baj ezzel, én azért nem támogatom, úgymond, vagy nem érsz számomra semmit, ha valaki azt mondja nekem, hogy ügyes vagy, hajrá, mert ezt 5 millió másik embernek is mondhatja. Tehát, vagy nem kell 5 millió másiknak, hanem az összes másik barátjának is. És ez valahol szomorú. Szomorú, hogyha valaki csak annyit tud neked mondani, hogy ügyes vagy, csak így tovább. Mikor ez nem ennyiből kellene, hogy álljon. Ez nyilván sok mindenből fakadhat, több ága is van, hogy miért van az, hogy nem tudjuk egymást dicsérni. Például mert nincs annyi időnkre. Nem szánunk egymásra elég minőségi időt, hogy igenis leüljünk vele szembe, és elmondjuk azt, hogy figyelj, te klassz vagy, és elmondjam, hogy mitől vagy klassz. Elmondjam azt, hogy azért érzem azt, hogy te ügyes vagy, és félnézhesség attól, hogy valaki azt mondja, hogy ügyes vagy, természetesen gondolhatja komolyan, tényleg gondolhatja azt, hogy a személy ügyes. Viszont önmagában ez a szó, hogy ügyes vagy, az én magam nézetében nem jelent különösebben más semmit. Akkor jelent számomra valamit, ha mellé teszi, hogy miért vagyok ügyes. Ügyes vagy, mert nehéz munka árán lediplomáztál. Ügyes vagy, mert tudom, hogy nagyon nehéz időszak állt mögötted, sokszor zokogtál, meg bőgtél, meg a padlón voltál, de felkeltél, és mentél tovább. Ügyes vagy, mert itt vagy még mindig, és küzdesz, és nem adod fel, nem adod meg az életnek, a többieknek, a társadalomnak, a utálóidnak, ellenségeidnek azt az örömet, hogy te feladd. Küzdesz. Magadért, az elveidért, az értékeidért. Azért, mert valamiért még mindig itt vagy. Szóval, hogy szerintem számomra és Aláglóban is ezek azok, amiket hallanunk kellene. Ezek azok, amik előre tudnak vinni, amivel feltöltődünk, aminek értéke van. Az a baj a mai társadalomban, hogy én azt látom, hogy egyre inkább megyünk át ebbe az általános világban,
ahol megkérdezed a másikat, ha megkérdezed, hogy vagy, de igazából nem is érdekel a válasz. Vagy ha érdekel is, elég, ha csak annyit mond, hogy hát most rossz napom van, vagy most jól vagyok. De hogy miért van jó napja, vagy miért van rossz napja, az igazából az emberek többségét már nem érdekli. Vagy ha te elkezded letaglalni, mert te viszont szeretnéd, hogy a másik ember meghallgasson, elmondhass neki, hogy pontosan mi a problémád, mi bánt, akkor hirtelen már sok leszel. Sok leszel a másik számára, hiszen ő csak feltett egy olyan kérdést, hogy vagy, és megszokta, hogy összességében az emberek erre annyit válaszolnak, hogy vagy jól vagyok, vagy nem vagyok jól. És sajnos én azt érzékelem, hogy kifogyóban vannak azok az emberek, akik tényleg meg is hallgatják, akkor is, ha hosszú napja volt, akkor is, ha egyébként mondjuk neki sincs kvázi jó napja, akkor is feltétel nélkül, őszintén, szeretettel fordul feléd, és meghallgatja, hogy ha rossz napod van, az miért volt, ha jó napod volt, ugyanúgy. Szóval ezért mondom azt, hogy dicsérjétek a másikat, szeressétek egymást, és mindennél fontosabb számomra, és ez alapján szeretném építeni, és már építem is az életemet, és nektek is csak ezt tudom mondani, a szeretet. A szeretet legyen mindig az első helyen, minden egyes szituációban. Az az egy olyan dolog, ami igenis akkora prioritást élvez, hogy fontosabb, mint egy munka, fontosabb, mint egy karrier, fontosabb az, véleményem szerint, persze megcápolhatjátok, hogy legyen családod, legyenek építőköveid, legyenek barátaid, legyen egy társad, akire számíthatsz, mint az, hogy mondjuk te leszel az YC cégnek a főigazgatója. Félnézhesség, az is egy nagyon fontos dolog. Én azért, ha van köztetek olyan, aki ismer, azt tudja, hogy karrierista vagyok. Vagy legalábbis, míg le nem diplomáztam, én karrierista voltam, és mindennél fontosabb volt számomra a karrierem, hogy nagy vezető legyek. Nem hanyagolom ezt továbbra sem, most sem mondom azt, hogy nem leszek egy nap egy nagy vezető, mert szeretnék. Megvan még hozzá az intuícióm, megvan hozzá az ambícióm, a vágy, de nem ez a minden. Ha fel kell áldoznom érte a szeretteimet, ha fel kell áldoznom érte a családomat, vagy bármit, amiben ezzel kapcsolatban hiszek. Ha ez azon az áron áll, hogy egyedül kellene élnem, ha magányosan kellene élnem, nem tudnám azt a rengeteg szeretetet, ami bennem lakozik, átadni mások számára, akkor nekem az élet nem kell. Határokat tudni kell húzni, tudni kell érzékelni, hogy mi az, ami még úgy belefél az életedbe, hogy nem kell olyan drasztikus lemondásokat véghez vinned, amiket végső soron lehet, hogy később megbánsz. Mert ha felépítesz egy karriert, és ennek árán le kell mondanod mondjuk a családodról, kevesebb idő jut rájuk. Nem tudsz egy egészséges munka és család balanszt kialakítani, azt szerintem nem egy élhető és nem egy boldog út. Mert végső soron szerintem az a lényeg, az az élet értelme, az a lényege, hogy boldog legyél. Hogy akárhogy is alakul az életed, ha te egy kurva híres színésznő leszel, vagy kurva híres közgazdász, vagy csak egy takarítónő. Legyél boldog, legyen tiszta a lelked, sugározz, mosolyogj, és érezd azt a késztetést, hogy szeretni akarsz, hogy fontos akarsz lenni, és át akarod adni a benned rejlő szeretetet. Mindig a szeretet vigyen, mindig arra fókuszálj, hogy legyen kinek átadod a szeretetet, a kapcsolataidat építsd elsősorban. Már csak azért is, mert ha van egy nehézség az életedben, a kapcsolatok azok, akikre tudsz támaszkodni, akik segítenek abban, hogy ne kelljen minden problémát egyedül megoldani. Szóval szokásosan, mint a legtöbb videó, ez egy kicsit hektik, nagyon hirtelen jött az ötlet, hogy én most ezt le akarom rögzíteni, teljesen nyersen, nem készültem elő. Tényleg csak azt szeretném most érzékeltetni veletek hirtelen, hogy
mennyire fontos, hogy szeressünk. És még ennél is fontosabb, hogy ezt kifejezzük. Hogy érezze a másik, hogy szeretjük, és dicsérjétek, kérlek. Dicsérjétek a párotokat, dicsérjétek a szeretteiteket. Annyira, hogy is mondjam, az emberek szemében ez picit olyan, még lehet, hogy ezt most hülyén fogalmazom, de hogy gáznak tartják. Van, aki gáznak tartja, hogyha elmondja a másiknak, hogy basszus, amúgy te csodálatos vagy. Én például a mai napig, még én is elmondom, én is bemerem ezt vallani, hogy a mai napig azt érzem, hogy ha megmerek dicsérni egy nőt, pedig heteroszexuális vagyok, tehát a férfiakhoz vonzódom, ettől függetlenül nőkben is megláthatom a erősségeket. Ha én megmerem egy nőben dicsérni, hogy amúgy de szép vagy, de csodálatos vagy, milyen jó a kisugárzásod, hogy te mennyire klassz, amilyen építő köveid vannak, akkor bennem is ott van, hogy ugye nem fogja félreérteni, hogy ugye nem fog rám hülyén nézni. Mikor szerintem ezzel nincsen gond. Tehát alapvetően nem szabadna, hogy ez gátakat okozzon. Nem szabadna, hogy emiatt az ember hülyén nézzen a másikra, hogy jó, hát biztos valami fanatikus rajongom. Nem. Az, hogyha csak szimplán közlöd a másikkal, hogy milyen erősséget látsz meg benne, szerintem egyáltalán nem egy rossz dolog, sőt, nagyon fontos. Még akkor is, higgyétek el, ez akkor is fontos, ha a másik ember azt mondja, hogy engem nem kell dicsérni. Én tisztában vagyok az erősségeimmel. De attól még jól esik, nem? Mindenkinek jól esik, ha dicsérik. Ha kéri, ha nem. Szíve mélyén mindenki kéri. Lehet, hogy nem vallja be, mert olyan erős blokkádot, egót épített maga köré, hogy ő azt mondja, hogy figyelj, engem nem kell megerősíteni, tisztában vagyok vele. De mindenkiben ott van legmélyen egy kisgyerek. Egy kisgyerek, aki igenis vágyik arra. Ez alapvető gyerekkori, és nem csak gyerekkori, nem egész emberi tulajdonságunk, hogy szükségünk van a megerősítésekre, a szeretetre és a dicséretekre. Mindenkinek, még a legsikeresebb embernek is. Ezzel most nem azt mondom, hogy alapból nem lehetsz tisztában az erényeiddel, az értékeiddel, sőt, igazán csak akkor fogod ezt a dicséretet befogadni, és a másik ember is csak akkor fogja ezeket tényleg értékelni, ha ezekkel ő is tisztában van. Tehát ha van egy egészséges önképe. Tehát persze efelé is lehet segíteni, hogy ezt az önmunkát is elkezdje magában építeni. Tehát ha megdicsérsz valakit, de még azt mondja, hogy jaj, hagyjál már, ez hülyeség, akkor is, ha kitartóan ott vagy mellette, és biztos, hogy de figyelj, ha tettekkel alátámasztod, hogy miért gondolod azt, hogy ő csodálatos, előbb vagy utóbb bele fog épülni a tudatába, hogy ez el kéne gondolkodnom. Lehet, hogy tényleg amúgy ez, amit csinálok, amúgy jó. Még ha nem is gondolom úgy. Tehát rá tudunk embereket sarkalni önmunkára. Rá tudjuk sarkalni azzal, hogyha dicsérjük, ha mellett állunk, ha megerősítjük arra, hogy igenis szeresse. Szeresse magát, szeresse az, aki. De ha szereti, ha ezzel tisztában van, akkor is igenis jó dolog szerintem. Persze, megcáfolhatjátok, mondhatjátok azt, hogy hülyeség, amit mondok. Nyilván én elfogadom mindenkinek a meglátását, nem mindenki gondolja úgy, ahogy én. Nem mindenki gondolja azt, hogy az megerősítésre szükség van. Én így látom, ha te máshogy gondolod, akkor nyugodtan mondd meg. Szerintem fontos. Fontos, hogy legalább egy pici dologgal folyamatosan bókoljunk, dicsérjük azokat az embereket, akik körülvesznek. Arról nem is beszélve, hogy egy kapcsolat, az legyen akár egy családi kapcsolat, egy anya-lánya kapcsolat, akár egy fiú-lány párkapcsolat, vagy szimpla lány-lány közötti barátság, mind-mind egy folyamat. Az egész élet egy folyamat, és ahhoz, hogy a kapcsolataid zökkenőmentesek legyenek, fenntarthatóak legyenek, élhetőek legyenek, szeretetteljesek, folyamatosan dolgoznod kell rajta. Az nem működik, hogy mint egy rendszer, néha dobok oda hozzá egy kis sütit, néha megkérdezem, hogy van, néha gondoskodok felőle, de aztán 2 hétig megint nem foglalkozok vele. Nyilván előfordulhat, hogy vannak az embernek nehezebb időszakai, amikor nem annyi ideje van a másikra, de attól függetlenül még nyilván erre időt kell szakítani, és mint mondtam, folyamatként kell foglalkozni vele, ezt továbbra is hangsúlyozom. Csak akkor van értelme egy kapcsolatnak, legyen az bármilyen kapcsolat,
ha folyamatosan foglalkozunk vele. Lehet ez a folyamat egyébként 2 hét is. Félnesesség, ha 2 hetente, minden 2 hetente megkérdezed akárkitől, a nagymamától, vagy aki fontos számodra, hogy van, az is egy folyamat, mert mutatod felé a szándékodat, hogy igenis, te szeretnéd azt a kapcsolatot fenntartani és építeni. Márpedig csak így lehet az én nézetemben kapcsolatokat építeni és fenntartani, ha azzal folyamatosan foglalkozunk. Hiszen ha megszakad valami, utána már nem úgy tudsz visszazökkenni. Erre a legjobb példák azok a barátságok, kapcsolatok, amik egyszer csak megszakadnak, és így 3-4-5 hónap múlva így az ember visszapróbál lépni az életedbe. Lehet, hogy működőképes. Vannak olyan barátságok, amik ha egyszer megszakadnak, azt 5 hónap múlva ugyanúgy folytatod. De igazából nem lesz teljesen ugyanaz. Tehát ha valakivel napi szinten beszélsz, és megszakad, és 5 hónapig nem beszéltek semmit, nem tudsz 5 hónapot teljes mértékben bepótolni. Ezért is fontos szerintem az én nézetemben a folyamatos kapcsolattartás, folyamatos építkezés, folyamatos dicséret. Már amennyire nyilván ezt ki lehet hozni, de az igyekezet, a szándék ugyanannyira fontos. Szóval nagyjából ennyit szerettem volna ebben a videóban. Tényleg szeressetek, és dicsérjetek, és fejezzétek ki az érzelmeiteket. A mai világban ez szerintem egyre fontosabb, mert egyre jobban azt érzem, hogy bezárkóznak az emberek. És én nagyon küzdök, higgyétek el. Én vagyok az egyik tényleg mániákus követője ennek az egész nézetnek, hogy ne zárkózzunk be, mert abból semmi jó nem fog számlazni hosszú távon, hogyha ebbe a világban olyan emberek fognak élni, akik csak így elhaladnak egymás mellett semlegesen, és még csak annyit sem kérdeznek egymástól, hogy vagy, hogy érzed magad, és megáll, és 5 percig hallgatja, és utána fordítva is. Szóval erre figyeljünk, és tényleg te most, aki ezt a videót meghallgattad, megnézted, ha valamit viszel magaddal, akkor az legyen, hogy igenis, akit nagyon fontos neked, az dicsérd meg. Nagyon sokat számít. És ne csak annyit mondj, hogy ügyes vagy. Mondd el neki, hogy miért ügyes. És hidd el, meg fogja hálálni, és hiszek abban is, hogy ha jót adsz, előbb-utóbb te is kapsz jót. Az élet vissza fogja adni azt, hogyha az emberekkel jó vagy, de nem csak ezért kell ezt csinálnunk. A feltétlen nélkül szeretnének pont ez a lényege, hogy ne azért adj, mert visszavársz, hanem azért vagy, mert te ettől jobb leszel. Te mindig jobb ember leszel. Akkor is, ha nem kapod vissza. Ha az ember nem fogja ugyanezt mondani. Te több leszel. Te erősebb leszel, és ha más nem, az önmagadban vélt hited, szereteted erősödni fog azáltal, hogy tettél valamit. Hogy valakinek okoztál egy kis örömet. Szóval ezekkel a szavakkal engedlek titeket útotokra. Legyetek nagyon szeretetteljesek. Hello!